A világon sokféle virágot tartanak gyönyörűnek, és ezek közül néhány kiemelkedik különleges szépsége miatt. Íme néhány a legszebbnek tartott virágok közül. Rózsa. A rózsa klasszikusan a szerelem és a szépség szimbóluma. Számos színben és fajtában elérhető, mindegyik egyedi és különleges. Orchidea. Az orchideák egzotikus és elegáns virágok, melyeket a világ számos részén csodálnak. A különböző fajták szépsége és ritkasága miatt különösen népszerűek. Jászmin. A jászmin virágai kicsik, de nagyon illatosak és szépek. A fehér színű virágok tisztaságot és ártatlanságot sugallnak. Lótusz. A lótuszvirág különösen Ázsiában tisztelt, ahol a tisztaság és a szellemi ébredés szimbóluma. A vízen úszó nagy, színes virágok lélegzetelállító látványt nyújtanak. Cseresznyevirág. Sakura. Japánban a cseresznyevirágok virágzása egy egész ünnephez, a hanamihoz kötődik. A rózsaszín virágszirmok rövid életű szépsége a mulandóságot szimbolizálja. Tulipán. A tulipánok elegáns formájuk és változatos színeik miatt Európa és a világ más részein is kedveltek. Hibiszkusz. A trópusi hibiszkusz virágok élénk színei és nagy mérete miatt sokan csodálják. Gyakran használják díszítőelemként és italok készítéséhez is. Napraforgó. A napraforgók a napot követő mozgásukról és a hatalmas, sárga virágfejeikről ismertek. Sugárzó, boldog virágok, melyek az optimizmust szimbolizálják. Lílium. A líliumok tiszta szépségükről és az erőteljes illatukról híresek. Sokféle színben találhatók, és gyakran szerepelnek esküvői csokrokban is. Magnólia. A magnólia virágok nagyok és illatosak, gyakran fehér vagy rózsaszín árnyalatban pompáznak. Különleges szépségüket különösen tavasszal csodálhatjuk meg. Ezek a virágok különböző kultúrákban különleges jelentőséggel bírnak, és sokan úgy tartják, hogy a világ legszebb virágai közé tartoznak.